Térhatású tévézés. Ugye ez ugye Magyarországon az M3D adása az első ilyen jellegű. Régen voltak kísérleti megoldások a színes szemüveggel, de hát ugye ott a szédülés az erősen megvolt, és a színtelenség. Itt pedig minden valódi színű és valódi hatású. A 3D előnyeiről mesél ennek az elektronikai üzletnek a vezetője, itt is egyre többen keresik azokat a tévékészülékeket, amikben már van ilyen funkció. Országszerte beindult a 3D-s üzletág, előbb a labdarúgó EB, majd most az olimpia nyomja nagyon a 3D tévéket. 140-150 ezer forinttól akár 400 ezerig lehet itt is kapni olyan készülékeket, amiken az MTV olimpiai közvetítéseinek egy részét már 3D-ben élvezhetik a sportrajongók. Az elmúlt napokban kiderült, a 3D már egyáltalán nem számít luxusnak Magyarországon. Okos tévét és 3D-s tévét, ha lehet, igen. Most már ugye a középkategória is 3D-re alkalmas, ezért már szinte bárkinek elérhetővé vált a 3D élmény otthon. Júniusban a foci EB ideje alatt 30%-kal több tévé fogyott idehaza, a vevők többsége már akkor is a drágább készülékeket kereste, de azokban a hetekben még nem a 3D volt a legkeresettebb funkció. A 3D szakemberek szerint egyébként az egész tévépiacot átalakította, tavaly óta lényegében eltűntek a középkategóriás tévék Magyarországon. A korábban ilyen készüléket választók vagy az olcsóbb termékek mellett döntenek, vagy olyan felső középkategóriás tévét vesznek, amelyen már háromdimenziós adást is nézhetnek.